Hulladékégetésről fogunk beszélgetni, de elsősorban a levegő minőségét helyezzük a középpontba. Itt van már velünk a stúdióban Bándi Gyula, a Jövő Nemzedékek szószólója. Jó napot kívánok! Kezdjük, jó napot kívánok! Mert hogy egy közleményt adtak ki, miszerint az ombudsman és a Jövő Nemzedékek szószólója kezdeményezi a környezetvédelmi törvény egy pontjának a módosítását. Tehát mely ez a pont, amit kiszemeltek? A hulladék égetés az általában eléggé komoly környezeti terhelést és egészségi kockázatot jelent, majd erre, ha megengedik, visszatérek egy pillanat elég, de most akkor a válasz az az, hogy van egy olyan pontja a törvénynek, amelyik értelmében, noha általában azt mondjuk, hogy a hulladék magánégetése, így a zöld hulladék magánégetése is tilos, mégis az önkormányzatoknak van joga arra, hogy kivételt tegyenek. Ennek az a megoldása egyébként általában országosan, hogy a főszabály a kivétel, és a kivétel lehetősége, ami ténylegesen azt jelenteni, hogy megtiltják az égetést, az a ritkább. Mostanában hála Istennek azért változik a helyzet, de mégis eljött az idő, amikor azt mondjuk, hogy manapság, amikor most már a hulladékok szelektív gyűjtése is kötelezők, gyűjtik a zöld hulladékot is. Ez már a hulladékos közszolgáltatók számára kötelezettség. Terjesztik a komposztálás lehetőségét azon a helyen, ahol persze ez elképzelhető, nyilván városokban ez nem, de kis településeken, kertes házakban, igen. De mi beszéltünk már városi komposztálásról is. Ez is igaz, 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 városokban is lehetséges, hát nyilván itt is vannak különbségek, tehát igaza van. Vagyis megvannak a megoldások, hogy az égetést helyettesítsük mással, ami hasznos anyagot is termel sokszor a hulladékból, hiszen a zöld hulladék az magában azt jelenti, hogy visszakerül a körforgásba, a természet körforgásába. Ugye a természet, ez egy kincs végül az is, egy kincs. A zöld hulladék. A természet nem ismerte a hulladék fogalmát, ott minden hasznosult, hát ezt is lehet hasznosítani. De az biztos, hogy ha nem is abból indulunk csupán ki, hogy ez kincs, hanem abból indulunk ki, hogy megvan a megoldás, nem szükséges már az, hogy égessék. Miért probléma az égetés? Nem tudom, hogy... Korábban, igen, ősszel elővettük ezt a témát, ugye az avar égetés kapcsán, és nem emlékszem pontosan a számokra, de emlékszem ilyen összehasonlító táblázatra, hogy mondjuk egy adott településen egyik nap ugye tiltva volt még ugye az égetés, aztán másnap már megengedte ez a helyi rendelet vagy határozat, és akkor mérték a levegő minőségét, és a drasztikus eltérések óriási voltak. Óriási különbségek tudnak lenni, és gondoljanak arra, hogy ha ez nyilvánvalóan megint föl főleg kertesházas területeken fordul elő. Ez viszont a város közepén nem lehetséges. De ott viszont, hogyha egy időben látszott az, hogy ahogyan is mondja, hogy nem teljesen tiltják meg, hanem azt mondják, ez sokszor volt gyakorlat, hogy csak hétfőn, vagy pénteken, vagy csak hétfőn. Na akkor hétfőn abban a településben mozdulni nem lehet, áll a füst. Miért? Mert az emberek többsége, ha száraz lenne a hulladék, kiszáradna, akkor persze kicsit jobb lenne a helyzet, akkor sem igazán, de sose várják meg, hogy kiszárad, meg sokszor úgy kicsit rá is segítünk, ha már ugye nehezen ég, akkor tegyünk rá egy kis gyorsítót. Ez akár ugye még benzin, meg ilyen hasonló nagyon könnyen éghető anyagok is lehetnek. Meg ha már tűz van, akkor azért akkor arra rákerül sok meg, minden. Így van, akkor már ott van az a festék anyag, tehát például nem a festék, hanem nagyon sokszor azt hiszik, hogy ó, miért ne lehetne elégetni mondjuk az ajtót, ablakot, amit kicseréltünk, és az milyen jól ég, igen, csak hogy azok általában több rétegben tartalmaznak festéket, ami egyben mérgező is, tehát nem csak, hogy egyszerűen egészségtelen környezetkárosító, hanem annak egy fokozottabb mértéke. De most hogy lehet, hogy az önkormányzatok végül is akkor dönthetnek ezek szerint, hogy mikor engedik, mikor nem? A jelen szabályozás szerint az önkormányzatok tehetnek ilyen kivételt. És mi ezt mondjuk, hogy most már ideje, hogy ezt a kivétel lehetőségét teljesen számoljuk fel, mert megvan az alternatív megoldás, megvan a gyűjtés lehetősége, tehát nem szükségszerű.
Na most nézzük meg, hogy általában ezek a megengedő napok, ugye általában hétvégére esnek, mert hát mikor vannak ott az emberek, otthon az emberek, ha nem hétvégén. Na de hétvégén ugye a gyerekek is otthon vannak, pontosan. Esetleg kollégiumokból is még hazautaznak, és hát nem a friss, finom, jó levegőt szívják otthon, hanem ezt a mérgező levegőt. Hát pontosan, tehát tulajdonképpen a legutóbb állapította meg az Európai Környezetvédelmi Ügynökség, hogy Magyarországon az idő előtti halálesetekből 14 ezer halálesetet regisztráltak, ami levegőszennyezés hatására, ennek jó része például lakosság által időidézett levegőszennyezés, halnak meg idő előtt az emberek, akik ugye egyébként is valamilyen betegségben szenvednek természetesen, és még esetleg még évekig is elélhetnének, csak hogyha olyan szennyezett környéken élnek, akkor nem lehet. Visszatérve arra a kérdésre, hogy hétvége vagy valamikor, tehát mi azt mondjuk, hogy nem, egyáltalán nem, mert ahogy nagyon jól mondta, hogy ha már egyszer lehetőséget adunk, akkor sok minden rákerülés, ki tudja azt ellenőrizni, hogy az mennyire szárad ki, vagy nem szárad ki, de ha kiszáradt, akkor is olyan káros anyagokat bocsát ki, mert hiszen ez egy elégtelen égetés, tessék csak arra gondolni, mert nem nagy hőfokon ég, főleg ha más is van rajta. Az más dolog természetesen, hogyha valaki összegyűjti mondjuk a száraz ágakat, és ezt elteszi, és majd bográcsozik rajta a nyár folyamán, ugye nyilván nem erről van szó. Hanem arról van szó, hogy akkor minden egybe kerül, a levelek, örjöngtem, ha szabad ezt mondanom a szomszédommal, hogy mondom, hát meg vagy te őrülve, hát a levágott füvet, amit múlt héten vágtál, azt ráteszed, fehér füst volt az egész környéken. De igazából ezek meg annyira értékes dolgok, vagy én nem mondom magamat pontosan nagy kertésznek, de hát nálunk is van a kert végébe komposzt, és mondjuk ha egy adott területen mondjuk meggyújtjuk az avart, vagy a nem tudom, ágakat, hát azon a területen lehetne komposztálni is, és azt utána visszaforgatni a kertbe, tehát ugyanúgy rászorni a virágokra, a veteményeset. És ugye ne felejtsük el, hogy abba bele lehet tenni a tojáshéjat, a krumplihéjat, a lekapart répáról lekapart ilyen kis zöld hulladékot, rengeteg mindent, amit levágok a veszek egy retket és a levelét, ha nincsenek állataim, akik megeszik, akkor a daratán. Tehát itt valóban egy lehetőségétől is fosztjuk meg magunkat, miközben folyamatosan magunkat, önmagunkat és a szomszédainkat szennyezzük. Na most az önkormányzatok mennyire nyitottak erre, vagy ha ugye módosításra kerül ez a pontja a környezetvédelmi törvénynek, az mennyi idő, mire a gyakorlatban tényleg megjelenik? Egy ilyen jogszabály elfogadása tulajdonképpen azt mondhatnám, hogy akár napok kérdése, pontosan, hát hiszen csak arról van szó, hogy amikor eddig azt mondta, hogy szabad hétfőn és pénteken, akkor azt mondja, hogy nem szabad, kész. Sőt, most még, ha most sikerülne ezt elfogadtatni, hogy a kormányzat ezt előterjessze és ezt az egy pontot módosítsa, akkor ez nem a hulladékégetés időszaka, hanem ez az hulladékégetés időszaka majd tavasszal, nyáron, sőt, inkább ősszel fog kezdődni igazán. Tehát addig még az átállás és a megoldási lehetőség is, ha valakinél nem lenne meg, az is megvalósítható. Tehát nem arról van szó, hogy jön az ősz, összeszedtem a felületet, hogy na mostantól már nem csinálhatod. És ilyenkor mondjuk a hulladék elszállítást, vagy mondjuk a zöld hulladék elszállítást, akkor nem kell mondjuk magasabb fokozatra kapcsolni? Tehát amit mondjuk eddig elégettek, akkor lehet, hogy mondjuk igény lenne az elszállításra, ezt vajon lehet-e ilyen rövid idő alatt pótolni? A jelen szabályok és a jelen ismereteink szerint ezt már nem nagyon kell pótolni, ez már adott. Tehát például, ahol én lakom, ott 50 forintért lehet kapni ilyen nagyobb zsákokat, ilyen műanyag zsákokat, amiben kifejezetten arra teszik az ölt, és abban azért lehet tenni, mert az ilyen lebomló zsák már, mert ugye azzal együtt lehet, de nem kell kiszórni belőle, tehát az komposztálódik maga is, és itt arról azon múlik, hogy akkor nem egyet veszek ilyen 50, hát nem egy nagy tétel tényleg, legyünk őszinték, manapság 50 forintért egy ilyen hulladék, tehát nem pici zsákról van szó, tehát hát ilyen 70-80 forint. Klasszikus ilyen nagyméretű zsákok. Nagyméretű zsákok. Most akkor azt mondom, hogy
most csak egy elég, mert egy normál nap van, de jön az ősz, amikor sokkal több, akkor veszek 5-öt vagy 10, hát ki lehet azt bírni, már elnézést kérek, hogy itt mások zsebében nem akarok turkálni, de hát ez tényleg nem akkora összeg. Na most bővítsük egy kicsit a témát a levegő minőségre, mert azzal is ugye kritikusan foglalkoznak. Most ugye már túl vagyunk azért a hulladék égetésen, ahogy ön is fogalmazott, de van helyette fűtési szezonunk. Pontosan. És hát a fűtő berendezésekbe is azért elég sok minden bekerül. Ugye vannak ilyen kormányzati kampányok is, hogy fűts okosan például, de én most nem erről szeretnék beszélni, hanem valóban vissza és visszatérő ilyenkor ősszel az a figyelmeztetés, amit mi is a levegő munkacsoporttal közösen is ki szoktunk adni, hogy nagyobb figyelmet kellene fordítani a lakossági fűtésre, és ugye amelyiknek különösen a vegyes tüzelési kazánokban kritikus a helyzete, mert ott az emberek jelentős része azt, hogy vegyes tüzelés, szó azt komolyan is, szó szerint is veszi, és azt mondja, hogy ami egyébként igaz, hogy a műanyagpalack milyen jól ég, valóban jól ég a műanyagpalack, hiszen ugye olaj származék részben, de ugyanakkor borzalmasan szennyezi a levegőt is, meg bálásruhát, amit már most nagy divat ez a használt ruha behozatal, bálásruha behozatal, és ugye azt válogatják az emberek, meg én még nem jártam ilyen boltba, nem azért, mert szégyelném, csak egyszerűen eszembe se jutott, és de látom a kirakatban azt, hogy hétfőn ennyi, kedden annyi, és mindig megy le az ára. Egyre olcsóbb. Egyre olcsóbb a hétvégére, nem ami a hétvégén se kell, azt ugye nem tudom, pontosan filérekért el lehet vinni, és azt is használják tüzelésre. Ne. Borzasztó szennyezés. Ezt hogyan lehetne visszafordítani? Vagy itt is azért a szemléletformálás és az észszerűség helyezkedik el ugye az első itt, helyen? Itt azt hiszem, hogy más hozzáállás kellene. Ugye amíg itt a zöld hulladéknál egyértelműen most már tilatást kellene alkalmazni, tehát a jogszabálynak mondjuk a szigorát, a másik esetben azonban lefelejtkezzünk el arról, hogy akik ezt használják, azok általában nem túl jó anyagi helyzetben lévő családok. Persze ez nem mindig igaz, mert ahol vegyes tüzelés van, aki tehetős, az is bedobálja, azt hiszi, hogy ugyan már miért ne égne el, ott felvilágosító kampány kell. Ahol viszont ugye nem jó anyagi helyzet van, sajnos látható, hogy ezek a például Észak-Kelet-Magyarországon nagyon sok az ebből eredő légszennyezés, nagyon jelentős. Ott pedig a kormánynak lépnie kellene. Ezt javasoltuk már többször, szociális tűzifát kell, tehát szár, mert ott is van az, hogy igen, hát fával fűt esetleg. Jó, csak azt az erdőben szedi, ami még nedves. Ha azzal fűt, az ugyanolyan káros, mint az a zöld hulladék, amit az előbb említettem. Tehát akkor száraz tűzifát osztogatni. Sokkal több hosszatávon a kormányzati költségvetés számára is sokkal kifizetődőbb, mint az egészségügyi ellátást finanszírozni. Nagyon pici időnk maradt, hogyan folytatják a jövő esztendőt? Ugye most még tart végül is a fűtési szezon, és 2019-re is gondolom, hogy vannak már év elejére is tervek. Ami most legutóbb volt, ezt folytatjuk, ez a közlekedésből eredő légszennyezés kérdése is, hiszen az sem megvetendő. Nagyon jól tudjuk ezt a dízelbotrány ügyeket, amelyben kiderült, hogy sokszoros a légszennyezés, például a nitrogénoxid szennyezés, és szintén az egyik ügyünk volt, amit most javasoltunk, hogy meg kellene nézni azt, hogy hogyan lehetne megakadályozni, hogy olyan dízelautók kerüljenek be Magyarországra, amiket nyugatról most már kitiltanak, mert ugye egyre inkább szűnik meg a dízelgépjárműk használatának lehetősége, és akkor felmerül az a veszély, hogy olcsók lesznek, és mindenki azt akarja behozni. És azt lenne jó, hogyha a kormányzat időben lépne, és itt is tilalmakat vezetne be, hogy egyszerűen nemet mond erre, hogy ne ide telepítsük a szennyezést. Nagyon szépen köszönöm, hogy ismét itt járt nálunk, és további eredményes jó munkát kívánunk. Nagyon köszönöm a lehetőséget.